Augusztus elején elkezdődött a könyvek kiszállítása az iskolákba. Ez a folyamat a korábbi évekhez hasonlóan az idén is a hónap végéig tart majd. A tankönyvcsomagok árai évfolyamonként eltérőek. Az érintett családok nagy részének azonban ez nem jelent kiadást. A közoktatásban tanuló 1 millió 300 ezer diák közül ugyanis közel 1 millió tanuló ingyen kapja meg a tankönyveket és a munkafüzeteket a 2019-2020-as tanév elején. Jövőre pedig már mindenki térítésmentesen juthat ezekhez, nem csak az általános iskolások, hanem a középiskolás diákok is. Ez gyermekenként 10-15 ezer forintos spórolást jelent. Mintegy 4000 helyszínre 13 millió tankönyvet kell kivinniük, és zavartalan az ellátás, reméljük, hogy a tavalyihoz hasonlóan most is nem lesznek fönnakadások, és általában állami és magánkiadók kiadványait, de zömmel állami kiadók kiadványait juttatják el 4000 helyszín. Ezek iskolák, tagintézmények, és ezt a Kelló végzi, a könyvtár ellátó non-profit Kft. Azt is el kell mondani, hogy fejlesztések is vannak, 900 tankönyv fejlesztése folyik, a digitális átállást is megkezdődött. A családok másik jelentős kiadása az évkezdés előtt a tanszervásárlás. Egy átlagárat nehéz meghatározni, hogy mennyibe kerül egy komplett írószercsomag. Az is befolyásolja, hogy melyik évfolyamot kezdi a diák, valamint a felhozatal is széles a papírírószerekben. A szülők általában listával érkeznek, de ha nem, akkor van saját listánk, ami osztályonként fel van sorolva, hogy milyen termékeket érdemes megvenni. Ezen márkák nincsenek, és akkor utána mindenki kiválasztja, hogy a radírból, a hegyezőből, a vonalzóból, a ceruzából éppen miért szeretne, vagy miért kért a tanítónéni. Így például ceruzát már 50 forintért is lehet venni. Átlag árban olyan 100-120 forintba kerülnek, de még egy ilyen alapvető írószer is lehet aranyárban a kinézetétől függően. A példa kedvéért ez a csavarhúzóra emlékeztető ceruza 500 forint. Hasonló a helyzet a radírok esetében. Egy egyszerű darab 30 és 80 forint között mozog, de illatos, tolóbetétes formában már 550 forintot is kérhetnek érte, de akár 1100 forintot is költhetnek a szülők egy radírra. A toltartó között is lehet válogatni. Sima, kétemeletes és töltött fajtákat is kínál az írószer már 1500 forintor. Viszont ha egy ilyen darab tetszik meg a gyerekeknek, az már 6500 forintos kiadást jelent a szülőnek. Az ár széles skálán mozog a füzeteknél is. Egy egyszerű A5-ös füzetet 40 forintért is találnak az írószerben. Színes fedelű változatban már 3-400 forintot is elkérhetnek érte. Ugyanez a méret spirálfüzetként már 900 forint. A nagyobb A4-es füzeteket legolcsóbban 125 forintért tudják megvásárolni, színes borítóval 4-500 forintért, spirálformában 1100 és 3500 forint között mozognak. Mint minden mást, a trend az írószerek kínálatát is befolyásolja. Azok a hagyományos dizájnfigurák, amik régebben voltak a különböző filmekből innen-onnan, ezek most valahogy nem jöttek elő, nem tudni, hogy miért. Viszont azok a motívumok, amiket a divatban is meg lehet találni, a lámát, az egyszarvút, ezek itt az írószereken is természetesen megjelentek azok a pasztelszínek is, amiket az idei évben a diódiktátorok az év színeinek kiáltottak ki. Egy leendő első osztályos felszerelésének az árát leginkább a táska dobja meg. Párnázott és állítható válpántok, biztonsági fényvisszaverő és újfajta kapcsológombok jellemzik a drágább darabokat. Ez pedig egy teljesen újfajtának számít, ezt a nagy táskát két kisebbre cipzározhatja a gyerek. Az ilyen extrákat azonban meg kell fizetni, kialakításától és márkájától függően akár 40 000 forint is lehet egy hasonló iskolatáska.